Hát sziasztok, üdvözöllek titeket! A mai videómban egy ritkaság számba menő, nálunk eléggé ismeretlen számítógépről lesz szó. Ez nem más, mint a Galaxia komputer, vagy Galaxia, attól függ, hogy hogyan ejtjük. Ebben a videóban meg fogunk nézni egy ilyen számítógépet, az esetleges kisebb hibákat ki fogjuk rajta javítani, és be fogjuk a gépet üzemelni. Elején megragadnám az alkalmat arra, hogy ugye most per pillanat ez a videó egy kész és egy egészben lévő Galaxia komputerről fog szólni. Habár ezt a videót én már egy jó ideje tervezem, nem teljesen ebben a formában, hanem egy ilyen számítógépnek a replika építését szerettem volna már nektek bemutatni, csak sajnos eddig idő hiányában és egyéb elfoglaltságok miatt erre nem került még sor. De természetesen ez nem fog elmaradni, tehát egy ilyen gépnek a replika építéséről már bizonyára lesz szó, akkor lehet, hogy más információk is el fognak hangzani, majd menet közben, amik kiderülnek. Ugye itt is van, mutatom nektek, itt van a nyomtatott áramköri lapja, amit én ezt kaptam egy barátomtól, aki már megépített egy ilyen számítógépet, és az alapján majd én is szeretném ezt a gépet rövidesen megépíteni. De térjünk is vissza magához, ehhez az eredeti Galaxia géphez. Majd mindjárt meg fogjuk közelebbről is nézni ezt a gépet, csak előtte egy pár szót azért beszéljünk, hogy milyen számítógépről, hova is lehet ezt tenni, ezt a gépet. Alapvetően ez a számítógép egy jugoszláv gyártmányú számítógép. Jugoszláviában úgymond fejlesztették, vagy találták ki magát ezt a számítógépet. 1983-ra tehető maga ez a számítógép megjelenésének az ideje. Alapvetően a keleti blokkban, szinte minden országban elmondható, nagyjából ugyanaz a jelenség, ami nálunk is volt. Ugye kezdett az informatika úgymond kirügyezni, és kezdett megjelenni ugye a számítástechnika, meg a számítógépek, de hát ugye nálunk itt a keleti blokkban elsősorban, ez akkoriban még hobbi szinten, ugye gyártási szinten nagyon-nagyon keveset gyártottak, illetve megfizethetetlen árkategóriába tartoztak. És ugye számos amatőr, meg lelkes amatőr, akit érdekelt ez a téma, elkezdtek próbálkozni számítógép fejlesztésekkel, és ugye hát nálunk is Magyarországon ugye például ugye a Homlab széria, és így került kifejlesztésre. De ugyanilyen módon voltak számítógépek, például az annak idején a csehszlovák területen is, például az Ondra SPO, amiről még nem volt itt videó, de rövidesen talán arról is lesz majd videóm ezen a csatornán, vagy például ez a jugoszláv számítógép. Ugye mit kell erről a gépről tudni? Nagyon-nagyon illeszkedik ebbe a korszakba, maga az áramköri megoldása is, meg maga a gépnek a felépítése is. Ugye teljesen jellemző itt a keleti blokkban a Zilog processzorra épült számítógépek, tehát nálunk itt Európában, meg egyébként is nálunk itt, ugyan el lehetett térni másfajta processzorokat is, de ez volt talán az, amelyiket a legkönnyebben lehetett beszerezni. Ez nem más ugye, mint a Z80. Ugye ez a számítógép is egy Z80 alapú gép. Amit lehet róla tudni, felépítése viszonylag egy egyszerű felépítésű gép, szintén nagyon illeszkedik abba a sorba, amiről itt én most beszélek. Ugye alapvetően nagyon csekély, ilyen 2x6 kilobájt memóriával szerelték, amit egyébként egészen 56 kilobájtig lehet elvileg bővíteni, de hát ugye annak idején csak ennyi memóriát tettek ezekbe a gépekbe. A ROM-tartalom 4x8 kilobájt lehetett neki, ez attól függően tették bele, hogy milyen kiépítése volt a számítógép. Egyébként ez majd az egyik ilyen kérdés ennél a gépnél is fel fog merülni. Alapvetően ugye Basic-ben lehetett ezt a gépet programozni. Fekete-fehér képet ad, tehát ugye természetesen színe nincs. Valamilyen UHF modulátor vagy VHF modulátor volt beleépítve. Tehát ilyen szempontból teljesen jó volt. Most pontosan nem is tudom, hogy hangja van-e a gépnek. Nem is vagyok róla meggyőződve, majd ezt meg fogjuk nézni, mert pontosan ezt most nem is tudom, hogy valami, ha van is, akkor valami csipogó vagy valami ilyesmi hangot tud produkálni ez a számítógép. Nem tudom, pontosan majd megnézzük. Aztán
Grafikai megjelenítése egy picit érdekes, ugye van ilyen karakteres gép, meg ilyen, hát nem finom karakteres, de ilyen apró karakterekből is össze tudja állítani a képet, és ilyen megoldással áll elő a kép. Körülbelül előzetesen ennyi, majd meg fogjuk nézni magát a számítógépet, mindjárt megnézzük itt közelebbről ezt az eredeti számítógépet, hogy hogyan is néz ki, aztán természetesen szét fogjuk szedni, és belül is bele fogunk nézni. És itt is vagyunk, így néz ki maga a számítógép. Ugye egy méreteit nézve, hogyha a kezemet rárakom, akkor körülbelül látjátok, ilyen 30-31 cm hosszú lehet, meg egy ilyen, hát egy ilyen jó nagy A4-es lap méretű számítógépről beszélünk. Látszik, hogy beépített billentyűzete van, ami egyébként egész jó minőségű billentyűzet, tehát sokkal jobb, mint mondjuk a Homeloboknak volt a billentyűzete. Tehát a berendes nyomógombokat szereltek. Ugye maga a készülék ház az ugye többféle kivitelben készült, mert ez nem tudom, hogy milyen gyári ház, vagy miben építették, de hasonló volt ilyen különböző lemez burkolatokban. Ez is ilyen lemez, ilyen alumínium lemezből van felülen, elég vékonyka alul lemez, tehát nem túl vastag, elég könnyen be lehet nyomni, de hát ugye nem kell nyomkodni. Nézzük körbe a gépet, hogy hogyan néz ki. Hát ugye, hogyha megnézzük felül, akkor ugye itt vannak a csatlakozók rajta. Ugye, hát a szokásos DIN csatlakozókat találjuk, ugye ilyen jugoszláv felirattal, az pontosan nem tudom ezt a ilyen szláv nyelvű felirattal. Majd ugye itt van be a kazettafont, tehát ez a valószínűleg a kazetta, monitor csatlakozó, szerintem ez a távcsatlakozó lehet neki. Ugye TV ajzat lenne, reset gomb, ami nem találunk itt rajta, illetve így kiáll belőle, itt az élcsatlakozó, aminek érdekes volna az egyik oldal le van ragasztva, majd megnézzük, hogy hogyan is néz ki. Maga a fém dobozból áll az egész egyébként, az oldala az ilyen fából van csinálva, nagyon pofás egyébként az maga a számítógép, tehát én azt gondolom, hogy a kivitel egyébként nagyon-nagyon tetszetős, és tényleg ilyen jó kis gépet ad, eléggé vékonyka, tehát nem túl vastag. Ugye az aljáról most annyit láttok, hogy ugye látszik rögtön a nyomtatott áramköri lap, ugye telibe egy nyomtatott áramköri lap van, ugye nincsen meg az alja a gépháznak, egyébként ez az egyik feladat, hogy ugye készítenünk kell egy alsó részt is a gépháznak. Ugye látszik, hogy ez egy faváz, és igazából úgy van rajta egy ilyen alu keret, nem rossz megoldás egyébként, nekem kifejezetten tetszik, úgyhogy nem kizárt, hogy valami hasonló megoldást fogok én is neki kreálni. Nem biztos, hogy fából, majd meglátjuk, az is lehet, hogy egyébként műanyagból, de hasonló megoldással fogom lehet a házat megcsinálni, vagy a dizájnba így nézzen ki. Majd ez a replikánál természetesen. Mert méreteket leveszem erről a házról, mert egész tetszetős, de nyilván a meglévő billentyűzetemhez, vagy billentyűkhöz majd ezt igazítanom kell. Ennyit így kívülről, magáról a számítógépről. Én azt gondolom, hogy szedjük szét ezt a gépet, nézzünk bele a nyomtatott áramköri labba, úgyhogy elsőnk neki, és szedjük le ezt a burkolatot. Ugye a szétszereléshez vegyük le ezeket a csavarokat innen. Ugye ezek valamilyen lemezcsavar szerűségek, ugye a fába bele vannak hajtva. Mert úgy látom, hogy ennek a négy csavar van itt az alján, és úgy tudjuk levenni a fel az oldalát, és hát meglátjuk, hogy ezt hogy lehet belőle kiemelni magát az áramköri lapot. Megnézzük, hát konkrétan nem tudom még. Így úgy látom, hogy ez most még ezek után nem jön ki belőle, mert még itt ilyen nagyon apró csavarokkal be van csavarozva az alaplap. Úgyhogy ezt is kivesszük, ezeket a csavarokat. És várhatóan ezután remélhetőleg ez az oldal, igen, ups, itt voltak benne ilyen alátétek, hát ezeket félretesszük, ez ilyen támasz alátét, az ugye lejött róla, okés. Ezeket majd megnézzük, hogy ez szintén a másik oldala a gépnek, és akkor elméletileg ebből valahogy
ezt ki kellene tudnunk emelni, itt van még egy csavar. Ez nem tudom, hogy mihez csavar az. Igen, van benne még egy ilyen rész, és több csavart nem látok benne, és elvileg ezt így ki tudjuk venni belőle. Így van, és itt van előttünk. Hát ugye például nagyon érdekes, most mutatom nektek, hogy miért is nem szabad ilyen géppel foglalkozni. Ugye a következőt látjuk, le vannak kötve például a dinajzatok róla. Ugye nincsenek bekötve a dinajzatok. Aztán így lóg belőle az egyik memória, chip, így ki, remélem látjátok, tehát ugye vannak itt ilyen problémák. Hát ugye ezt át kell azért nekem ezt a gépet erőteljesen nézni. Megnézzük, hogy mi a helyzet vele. Kikészítek majd róla azért fotókat. Ugye a modulátor nincs benne, ugye ezeket a kábeleket be kell nekünk kötni. Ugye megnézzük, valami tápegységet is kell majd hozzá valószínűleg fabrikálni. Úgyhogy nos, így néz ki. Ugye a romoknak, ugye elvileg ugye ez egy plusz memória. Ugye van benne, hát ugye hát háromféle különböző memóriai IC, de hát ugye ez mindegyik ugye 2K-s RAM, és ugye itt van benne egy plusz ROM, ezt meg fogjuk nézni, meg hát van egy ROM, ami be van forrasztva, ezt lehet, hogy ki fogjuk belőle venni ezt a ROMot, ami be van forrasztva, mennyien megmondom, hogy miért, azért, mert alapvetően ugye ezt úgy kell elképzelni, hogy ugye 4K ROM, ez ugye 27-32-es EPROM-ok, és ugye azt kell tudni róla, hogy úgy van megcsinálva, hogy eredetileg ugye 4K van. Ha berakjuk a második 4K-t, ami egy ilyen basic bővítés, meg plusz függvények vannak benne, akkor ez automatikusan nem indul el, hanem egy külön basic hívást kell indítani. Viszont, hogy ne kelljen ezt állandóan minden bekapcsoláskor megtenni, ezért módosították az első 4K EEPROM tartalmát, egy-két dolgot átírtak benne, és automatikusan inicializálja a kettes ROM-ot. Meg fogjuk nézni, hogy ez a tartalommal mi a helyzet, mert ha nem az a tartalom van benne, akkor szerintem ezt én át fogom írni ezt az EEPROM-ot, hogy ne kelljen bekapcsoláskor, hanem automatikusan ismerje fel a két ROM-ot, és úgy kezelje a gépet. Úgyhogy körülbelül ennyi így, meg fogjuk nézni, hogy mit tudunk ezzel tenni ezzel a számítógéppel. A tulajdonos mondta egyébként, hogy a billentyűzetet kellene megjavítani, itt ezeket ugye az a probléma a billentyűzettel egyébként, hogy sajnos nagyon billegnek a nyomógombok rajta, tehát ugye itt meg kell néznem majd a forrasztásokat is átnézem, mert ugye az a gond, hogy csak a maguk a nyomógomboknak nincsen tartókeret, csak belettek ugye forrasztva magába a panelba. És ugye emiatt a nyomógomboknál itt is például ezt megnézem, ez nagyon billeg ez a nyomógomb. És ugye emiatt a billegés miatt ebből lehetnek problémák, és ugye mondta is a tulajdonos, hogy itt vannak ilyen forrasztási hibák, hát látszik is, hogy itt eléggé ilyen csúnya forrasztások vannak, ugye ezeket meg fogom nézni, ezeket a dolgokat rajta. Jó, itt van például egy átkötés, ezt is megnézzük, hogy ez micsoda, hogyan is néz ki, vagy miért van itt ilyen átkötés. Hát igen, el van égve a fólia, úgy látom. Tehát vannak itt azért ilyen fólia hibák, erőteljesen itt a nyák tetején, mert ezt nem tudom mennyire fogja visszaadni nektek, itt elég ilyen erőteljes fólia hibák vannak, ezeket meg fogjuk javítani, meg fogjuk nézni, hogy melyik micsoda. Tulajdonképpen ezt itt le fogjuk tesztelni. Valószínűleg a gépet nem fogom összerakni, csak így fogom tesztelni ebbe a maga valójában. Például ez a kártya csatlakozó is, ugye nagyon érdekesen úgy van csinálva ez az élcsatlakozó, tehát nagyon érdekes megoldás. Tehát egy külön ilyen élcsatlakozó panel van. Ezt valószínűleg egy olyasmi megoldás, hogy ide lehetett rakni rendes csatlakozót is, meg ilyen élcsatlakozós megoldást is. Hát a replika panelon meg tudjuk nézni, ugye a replika panel, itt van a replikának a panelja, ami gyakorlatilag ez ilyen bakelit panel, ez már ugye üvegszálas, és ugye látszik itt ez az élcsatlakozó hely, ugye lehetett ilyen élcsatlakozót tenni. Hát majd meglátjuk, hogy én ide mit fogok tenni, nem biztos, hogy ilyen élcsatlakozót. Vagy lehet, hogy nem is lesz rajta, mert igazából túl nagy szükség nincs rá, vagy majd lehet, hogy valamilyen másfajta megoldással próbálok én ide csatlakozót tenni. Jó, hát RF modulátor nincsen benne, azt majd az úgy marad, tehát azt nem is fogunk beletenni valószínűleg, mert lehetne beletenni ugye UHF modulátort, de nincs túl sok értelme, én azt hiszem. Ha videókimenetet tudunk rá csinálni.
Jó, úgyhogy ez a kezdő állapot. Most per pillanat azt hiszem, hogy megnézem a ROM tartalmakat, ezt berakom ezt a memória, letesztelem ezt a memória IC-t, ami már így ki van esve, hogy mi van ezzel. Ha már ki van véve, akkor megnézem. Mondom, ezt valószínűleg kiolvasom ennek a ROM-nak, ezt kiveszem és kiolvasom a tartalmát. És akkor utána majd lehet megpróbáljuk beüzemelni magát a gépet, és akkor majd meglátjuk a továbbiakat, hogy hogyan alakul. Na és elkezdtem magát a gépet. Ugye első körbe ugye ezt a kilógó RAM-ot letesztelem, de hallottátok, le is futott, ez egy 6116-os RAM, és ezt vissza is rakom rendesen a helyére. Picit el volt a görbülve a lábai. Ezen igazítunk egy picit, és be is rakjuk a foglalatba, hiszen ez rendben van, ez a RAM. Szépen berakjuk a foglalatba, nem tudom miért volt ez így kiesve, hogy ez a szállítástól esette ki, vagy mitől. Amúgy elképzelhető, mert ez a foglalat egyáltalán nem fogja ezt az IC-t. Tehát jó, tehát ez több mint valószínű, ez ki is esett magától, meg sikerült el is hajtani a lábakat újra. Jó, mert ez a foglalat nem tart. Tehát ez gyakorlatilag, ez egyáltalán nem tart. Gyanítom, hogy ebbe bele volt valamilyen más jó, hát ez kiesik magától, tehát ez valószínűleg szállítás közben esett ki belőle, tehát ez így nem jó, azt a foglalatot kicserélem. Aztán megnézzük ezt a ROM-ot, a kettes ROM-ot. Ez viszont jó, ez a foglalat, ez szépen, ez jól fog, tehát ez fog. Ebbe több mint valószínűleg ebbe a foglalatba belenyomtak ezt a tüskesort, és az szétnyomja ezeket a lemezes foglalatokat, és azután nem fog egyáltalán. Ez meg kegyetlenül fog, ez a másik. Itt az EEPROM-nál ez nagyon-nagyon fog. Lenne tépjem a lábait az EEPROM-nak. Jó. De hát ebbe is. Tehát jó. Tehát ezt a foglalatot is cserélni kell. Itt meg mutatom, nem, hát nem fogjátok látni. Itt a foglalatban az egyik láb teljesen be van nyomódva, tehát az gyakorlatilag így ránézésre egyáltalán nem biztos normál, biztosít normális kontaktot, tehát azt a foglalatot is cserélni kell. Tehát az két foglalat, meg ha kiveszem az EEPROM-ot, a másikat, akkor azt is kell. Úgyhogy jó, ez a kettes EEPROM. Akkor most az történik, hogy elindítom itt a pákákat, és a következőt fogom csinálni. Ugye felfűtenek a pákák, kiveszem azt az EEPROM-ot onnan, megnézem a tartalmát, szükség esetén újra lesz írva az EEPROM tartalom. Meglátjuk, hogy mit tudok vele kezdeni. A karakter EEPROM az mondjuk rendben van, jó, ezeket a foglalatokat ki kell cserélni, ez nem jó. Tehát ez nem jó foglalat. Nem maga a típusa nem jó foglalatnak, mert lehet ugyanilyet teszek bele, mert van is ilyen kék foglalatom, hanem egyszerűen ez el van rontva a foglalat. Tehát nem tudom nektek megmutatni, ott, mert nem látjátok úgyse kamerámból, ott van egy láb, hát ha észreveszitek, vagy hátra meglátszik, ott van egy láb, ami teljesen szét van nyomva benne, a másikban meg az összes láb. Tehát a másikban így belerakom, vagy kiemelem azért a memória IC-t, valószínű szállítás közben rászkódástól késett magától az IC foglalatból, hát ez nem foglalat az ilyen, tehát ilyennel nem csinálunk, azt kicseréljük. Nem egy nagy összeg, most csak egy pici munka van bele, de igazából így bizonytalan, tehát így nem jó. A másik nyomógomb, ugye hiányzik belőle innen egy nyomógomb, meg itt van benne egy másik. Hát ugye az a baj, hogy ezeket a nyomógombokat, itt küldött a tulajdonos hozzá kettő nyomógombot, és az a baj, hogy ez kettő darab láb fogja ezeket a nyomógombokat be. Tehát két láb van, ami fogja ezt, és igazából más semmi. Tehát ugye ezeket a nyomógombokat kellett volna egy keret, ami tartja magukat ezeket a nyomógombokat. Hát nem tudok vele mit csinálni, ugye ez így könnyen ki tud oldalt hajlani az egész. Tehát ugye ezzel nem tudok mit tenni. Igazság szerint hát ez a másik nyomógomb is úgy van benne, hogy hát ez elég katasztrofális. Tehát a forrasztása az valami nagyon nem oké. Tehát ezt ki is veszem ezt a...
Úgy legalább, hát lehet, hogy nem veszem ki, csak újra forrasztom, mert az igazság, hogy és azt nézem, hogy ez valamivel oda lehet ragasztva. Jó, akkor viszont csak annyit csinálok, hogy ezt újra forrasztom. Így. Hát a többi az úgy nagyjából rendben van. Úgy látom, hát majd le fogjuk próbálni, hogy többi nyomógomb rendben van-e, és akkor ide teszek egy nyomógombot. Ez úgy jónak tűnik, berakjuk ezt a nyomógombot ide mellé. Megnézem, hogy jó-e. Teljesen jó. És akkor ezt úgy csináljuk, hogy hát ez olyan, körülbelül olyan nyomógomb, nem teljesen ugyanaz egyébként, úgy látom, mindjárt megnézem, hogy ez, aha, ez ami belevaló, ugyanaz, ugyanaz mindegyik, nem teljesen, ez úgy majdnem ugyanolyan, nem teljesen ugyanolyan, majdnem ugyanolyan, de valószínűleg használható. Ezt úgy fogom csinálni, nagyon egyszerűen, hogy ide csöppentünk egy kis melegragasztót. És nemes egyszerűséggel rányomom a nyomógombot. Így. És ezáltal tényleg ragasztó is fogja egy kicsit a nyomógombot, és akkor most ezek után beforrasztjuk a helyére. Vastagabb bónnal. Így. És akkor benne van ez a nyomógomb. Hát a többi benne van. Az billentyűzet sapkát nem küldött hozzá a tulajdonos. Azt mondta, hogy azt majd ő pótolja ezeket a sapkákat. Egyébként a többi része rendben van. Nos. Vegyük ki azt a, ezt a két foglalatot, meg vegyük ki azt az EEPROM-ot. Hát az EEPROM-mal kezdek, igazából, hogy ezzel az EEPROM-mal fogunk itt kezdeni, és akkor már felmelegedett a kiforrasztópálka. Nos, kivettem a foglalatokat, ugyanolyan kéket tettem bele, ezt a kettőt ezt kidobom, és akkor hát nézzük meg, most belerakom a RAM-ot, ugye, na, hát ez már nem fog kiesni magától, tehát ugye ez így fog, tehát azok rosszak voltak. Jó, most pedig jöjjön a két ROM, a két ROM-nak kiolvasom a tartalmát, és megnézem az én általa meglévő ROM tartalmakkal összehasonlítom,
megnézzük, hogy kell-e valamelyiket módosítani. Hát elvileg a kettes romnak jónak kellene lenni, de megnézzük, és az egyes romot kellene elvileg átírni, ha csak nem már ebbe is olyan romokat tettek, amiket nem kell nekem módosítani. Na és összeraktam itt a laptopomat, meg ugye ehhez a Willem égetőmet vettem elő, mert ezeket a régi 2732-ket, ugye ez M5L 2732-k vannak benne, ezek Mitsubishi gyártmányú 2732-k, ami 25 volttal kellett őket programozni. Per pillanat ugye most még csak kiolvassuk, tehát megnézem a tartalmát, ugye itt van az egyes ROM, és gyakorlatilag ezt szeretném most kiolvasni. Berakom az égetőbe, és akkor megnézzük, ugye megnézzük, hogy működik-e. Tehát ugye re-chip, elnézést, csatlakoztatom ki a tápot. Ugye ez azért nem szoktam rákötni, mert nagyon melegedni szokott a Willem. Re-chip, oké. Okay. Buffer, ez megnéz, benne van, és akkor most azt nézzük, hogy loaddal beolvasom a azt a Galaxia romot, amit én szeretnék bele. Ugye itt benne van a Galaxia, és akkor van itt egy romá, megnézzük, hogy mi a különbség. Szerintem nem fog egyezni. Így van, nem egyezik. Jelz is egyébként, hogy hol nem egyezik. Lényegtelen, tehát ez biztos, hogy módosítanunk kell. Tehát ez az egyes rom volt, amit írunk. Megnézzük a kettes romot is, ugye, és a kettes romba is van kétféle. És ugye a következő a kettes romnál, a B-romnál azt írja, hogy a B-romnál egy olyan trükköt elkövettek, hogy a képernyőt bejebb tolt egy karakterrel, és ezt azért követte el, mert a tévékre, a régi tévé készülékekre jobban ki lehetett így a képet tenni. De azt írják, hogyha monitoron nézed most már, tehát nem ilyen UHF-es dologgal, akkor ez nem jó, mert nem jó a képkitöltés, és ez módosítva van. Most én ezt követem, megnézzük ezt a ROM tartalmat, az az igazság, megnézem, most gondolkozok, hogy mit csináljak vele, mert ez csak a képernyő méretet módosítja, hogy töröljem-e vagy nem, szerintem azt fogom csinálni, most megnézzük ezt a B-ROM-ot, hogy melyik változat van benne, és én szerintem azt fogom elkövetni, hogy meghagyom, ami benne van, és megnézzük, hogy milyen lesz a kép vele. Tehát, beolvasom ide a másik ROM tartalmat. Ez a monitor fixes ROM tartalom, és nem egyezik vele, tehát ez több, mint valószínűleg a másik ROM tartalom. Megnézzük azt is, ugyan nem másoltam fel, nem is tudom miért nem, de gyorsan megnézem azt is, tehát így van, tehát ebben a sima ROM B van beleírva. Jó, most akkor azt csinálom, hogy ezt egyenlőre így hagyom. Tehát a B-romot ezt egyenlőre így hagyom, ezt nem módosítom. Ezt mindjárt fel fogom iratozni, hogy ez B-rom. Viszont az áramot azt átírom, hogy ne kelljen nekem ezzel küzdeni. Tehát az áramot átírjuk, hogy automatikusan töltse be a B-romot, hiszen ha beleraktuk, akkor ennek úgyis így van értelme. Úgyhogy ezt a romot módosítom, így nem kell minden egyes indításkor ezt a basic parancsot majd beírkálni neki. Nos, beraktam az újraírt romokat, és hát megpróbáltam indítani, nem videózgatom, mert megmondom nektek, nem történik semmi. Tehát nem indul a gép egyáltalán. Ugye a tulajdonos elmondása szerint ez a gép egyébként működőképes, vagy legalábbis ő úgy tudja, de ez gyakorlatilag nem az. Tehát egyáltalán nem az. Nagyon érdekes jeleket mérek rá, tehát nincs videójel. Adatforgalom van, tehát ugye a processzoron úgy néz ki, hogy van adatforgalom. Nem mértem minden lábat végig, hogy minden láb rendesen megvan-e. Ami nekem nagyon gyanús, az a karakter EEPROM, illetve vannak a kimenete, mert ez egyáltalán nem a szokásos, tehát nem olyan jel alakot mérek rajta egyik kimenetén sem, ami olyan általában meg szokott jelenni. Nem tudom megállapítani, hogy ez feltétlenül rossz, de nekem ez nagyon gyanús. Tehát nagyon gyanús. Úgyhogy most úgy döntöttem, hogy a karakter EEPROM-ot kiveszem, és akkor meg fogom nézni, hogy azzal mi a helyzet. Lehet, hogy jó, nem tudom megmondani, de nagyon-nagyon furcsa jeleket mérek rajta, és gyakorlatilag videóinformáció nincs. Tehát nem érkezik a gépből videóinformáció, akárhogy is nézem. Tehát gyakorlatilag úgy néz ki, hogy a szinkron jelek megvannak, talán az olyan, mintha rendben lenne, de videóinformáció egyszerűen nincs. Úgyhogy most ez van, de meg is mutatom nektek, hogy mit mérek a karakter EEPROM-on. Mutatom nektek a
dolgokat. Hát ugye órajelünk van, ugye ezzel kell kezdeni, 1, 2, 3, 4, 5, 6-os láb, ugye megnézzük az órajelet, itt gyakorlatilag egy 3 MHz-es órajelet tudunk mérni, tehát ez rendben van. Ugye azt is meg kell nézni, hogy ezt az órajelet például megkapja-e ugye a shift register, a videó kimenetnél a shift register, az a shift registernek megy a 7-es lábára, nézzük meg, ez a 7-es lába a shift registernek, és szépen megvan a videójel rajta, illetve az órajel, ezen van egy 6 MHz-es órajel, tehát ugye ide nem a 3,5 MHz megy, hanem itt van egy 6 MHz-es órajel. Ugye ezt megkapja, gyakorlatilag 6,1 MHz körül van, 6,14 pontosan. Tehát ez rendben van. Nézzük meg, milyen címjeleket kap a karakter EEPROM. Ugye a karakter EEPROM-nak a címjeleit itt láthatjuk, hogy a címvonal, hát ez olyan úgymond normálisnak mondható címvonal, tehát megkapja a jeleket. Viszont nézzük meg az adatkimeneteit, ugye az adatkimenete viszont egy nagyon érdekes jelsorozat. Tehát ilyen nem szokott lenni, tehát egy EEPROM-nak az adatkimenete az ilyesmi. Tehát ez egy ROM kimenet. Tehát ugye ez a tüske sor, ez gyakorlatilag, ez nagyon-nagyon furcsa számomra, tehát ez ugye itt nekem ez olyan gyanús. És az IC az telibe kapja az engedélyező jeleket, tehát itt nincs olyan, hogy az engedélyezés miatt lenne ilyen, mivel ez a 18-as, 20-as lábára, tehát a 13, 14, 15, 16, 17, 18-as lábán megvan a GND, illetve a 20-as lábán is megvan a GND, tehát ez rendben van, és itt ugye a 19-es lába, az pedig VCC-re van kötve, nézem. Mondjuk ez is érdekes, hogy ez miért VCC-n van, hiszen a 19-es láb az a D11-es lenne. A 22-es láb, ez is ilyen magas szinten van. Tehát ilyen érdekes dolgok vannak, tehát nem teljesen tudom hova tenni ezt a dolgot. Tehát nem egészen tudom hova tenni, de ezek a jelek, ezek az adat kimenet jelek, ez nagyon-nagyon nem tetszik nekem. Hogy ezt most mi okozza, nem tudom. Alapvetően most én azt tudom gondolni, hogy ez a karakter EEPROM vagy a shift register. Nos, kivettem a karaktergenerátort, és hát ez a karaktergenerátor hibás. Nagyon érdekes egyébként. Először kivettem, letesztelem, mondom, generált egy CRC kódot, mutatom nektek, nem tudom, lesz-e látni, ott a CRC kód, és akkor ugye mindjárt generáltatok egy következőt, nézzétek. Ugye ennek mindig egyezni kéne, akárhányszor olvasom ki. És ugye 0 BA. Most például egyezik, de az az érdekes, hogy attól függően, hogy most megint más. Most megint teljesen más értéke. Tehát össze-vissza változik az értéke, és az a legszebb, most megint ez az FD77 jön folyamatosan. Tehát lehet, hogy kontakthiba, de a teszterbe beraktam magába az EEPROM égetőbe, és ott is érdekes eredményeket produkált. Jó, most lementem ezt, mert ezt most már többször megmozgattam foglalatba, tehát ennek érintkezni kell, tehát ennek jónak kell lenni. Jó. Lementem ezt a tartalmat. Ez FD77B6. Most tartalom, belenézek ebbe a romba, hogy mi ez, mert másképp nem tudom, tehát ez a FD77B6D2. Tartalom, ezt mindjárt meg fogom nézni, visszarakom itt az égetőbe, na érdekes ez a ROM, tehát nem tudom eldönteni egyelőre, hogy mi van vele, hát meglátjuk. Nos és akkor nézzük meg, hogy mit sikerült elérnem, ugye adunk neki tápot, és szépen látjuk, hogy ott van a ready felirat, hát majd fogjátok közelebbről is látni, hogyha más monitorra fogom tenni.
mik voltak, amiket kellett benne javítani, miért nem indult először a gép, ugye nem akart indulni. Hát több mindent, volt vagy két forrasztási hiba, amit ki kellett javítanom. Aztán volt egy olyan probléma, hogy a reset jel nem akart megjelenni a processzoron, hanem azonnal, tehát a bekapcsolás után azonnal magas szintre került a reset láb. Nem hajtotta végre a resetet. Ugye itt néztem, szintén egy forrasztási hiba volt. Van egy, ugye ez úgy van megcsinálni, hogy a BC107-es tranzisztornak a azt hiszem talán az emit, nem, a kollektoránnak volt felszakadva, tehát gyakorlatilag, hogy elkezdtem forrasztani, a forszem le is jött, tehát ott volt egy nyákszakadás, ezt meg kellett javítani, utána működött a reset is. Először azt hittem, hogy a kondenzátor, kicseréltem benne a kondit, mert mondom, gondolom biztos régi, és hát azzal van a baj, de nem ezzel volt egyébként, hanem a tranzisztornak a lába volt a forrasztás ugye elválva. Hát sajnos ez a bakelitnyák, ugye az eredeti bakelitnyák még, ugye azért itt a forrasztás hatására ugye ezek hajlamosak voltak, hogy felengedik a részfóliát, tehát itt is valami ilyesmi történt. De ez megoldódott, meg volt a reset, de nem akart a gép továbbra sem indulni. Aztán kiderült, hogy én vétettem egy forrasztási hibát, összezártam véletlenül két címlábat. Ez a mérések során mutattam is nektek, talán, hogy itt én nem tudom, hogy mutattam-e, lényegtelen, hogy volt egy ilyen árfedés, gondolkoztam, hogy mi lehet, kerestem a hibát. Először gondoltam, hogy a processzor hiba, hogy mi lehet, aztán az igazság, hogy fáradt is voltam, ez a, tudjátok, abba hagytam, mert már elég későre járt az idő, és gondolkoztam rajta, hogy mi lehet, és utána ugrott be, hogy hát gyanítom, hogy rövid záradat van valahol, és az is történt. Forrasztásnál összeért, de ugye alig észrevehetően. Rámértem műszerrel, egyértelműen kisipolt a műszer, megkerestem, kiavítottam, de a gép továbbra sem indult, továbbra is probléma volt, viszont akkor már egy ilyen teli karakteres képernyő megérkezett. Nos, a két romot újraírtam benne. Tehát mind a két romot teljesen újraírtam, habár nagyon érdekes, mert kiolvasva tulajdonképpen a tartalmuk rendben volt, de mégis valahogy nem akart az igazi lenni. Újraírtam, itt is volt még némi kontakthiba a romoknak a lábain, lehet, hogy ez is okozta a problémát. A lényeg az egészben, hogy végül is sikerült életre kelteni, és működik, most már valójában működik, és most már stabilan működik, úgy néz ki, tehát stabilan indul a gép, tehát nincsen semmi ilyen jellegű probléma. Mi következik ezután? Ezután a következő fog történni. Ugye az alaplap ugye most így ki van szerelve, hát ki kellene próbálnunk, hogy tudunk-e betölteni programot, meg kimenteni. Ugye ezt azért kellene kipróbálni, mert hogyha a gépet összeszerelem és beforrasztok mindenféle csatlakozót, akkor utána eléggé körülményes, hogyha nekem méricskélni vagy bármit csinálni kell. Ugye nyilvánvalóan így egyszerűbb, úgyhogy azt fogom tenni, hogy így egy dinajzatot rá fogok forrasztani ilyen logóba, megcsinálom hozzá a kábelt, megcsinálom, tehát így szétszerelt állapotban fogjuk megnézni, hogy működik a magnó betöltés, kimentés. Ezt kipróbáljuk, írunk egy rövid programot, kimentem, betöltöm, ha működik, akkor rendben van minden. Tápegység, ugye mondtam, hogy nincsen hozzá tápegység. Ugye ennek a gépnek a gyári tápegységén háromféle feszültség megy be. Megy egy plusz 5 volt, ugye ez a szokásos tápfeszültség, megy egy plusz 12 volt, illetve egy plusz 11 volt. Nos, utána néztem a kapcsolási rajznak, a plusz 11 voltot megmondom őszintén, nem tudom, minek kell bele. Ez úgy valahogy nem derült ki, hogy minek kell a plusz 11 volt. Mindegy, tehát arra igazából nincs is szükség, sőt, olyannyira nincs szükség, hogy egyébként a gyári rajzokon, a korabeli gyári rajzokon és a dinajzaton nincsen maga a 11 volt feltüntetve. Csak a 12-5 az 5 volt. A 12 volt egyetlen egy helyre kell a számítógépbe, a modulátorhoz, tehát az a benne lévő modulátor, hát itt most UHF vagy VHF, tehát az ország jelenleg VHF modulátor volt, a modulátorhoz használta a 12 voltot maga a számítógép. Nos, ebben a gépben nem lesz modulátor, meg nincs is benne modulátor, így a 12 voltra sincs szükségünk. Most de ez a számítógép, erre minden elmondható, csak azt nem, hogy egy alkatrész temető. Ez a számítógép egy nagyon-nagyon kevés alkatrészből felépített gép. Tehát ez azt jelenti, hogy igazából itt egy talán 20 darab IC-től nincsen benne több, nem fogom most gyorsan számolgatni, de biztos, hogy nincs. Tehát nem egy alkatrésztemető, és ezt még tovább lehetne csökkenteni ezeket az integrált áramkör mennyiségeket, ha mondjuk nem 2 kilobájtos RAM-okkal rakta volna össze a RAM-ot, hanem mondjuk egy nagyobb RAM-ot használ hozzá, akkor mondjuk egy 62-64-es RAM-ot használ, ugye az alapból 8 kilobájt,
Tehát mondjuk egy ilyen RAM-ot használ hozzá, már a három IC-ből csak egy van. Tehát ilyen szempontból nagyon-nagyon kevés integrált áramkör elég lenne ehhez a számítógéphez, és éppen emiatt ennek a gépnek a fogyasztása rendkívül alacsony. Ez azt jelenti, hogy megnéztem szándékosan, ugye most is itt van a tápegysége, labortápon megy, meg tudom nektek mondani, gyakorlatilag ilyen 200, azt mondja, hogy 200, 400, nincs 500 milliamper. Tehát a 400 milliamper fölött van egy picit a mutató, nincs 500 milliamper, másik tápon meg lehetne nézni, de most azt nem kedvem átkötözni, de végülis át lehet, semmiből nem tart. Ugye mindjárt megnézzük itt az 5 volton, hogy mit tud. És akkor pontosan le is tudjuk olvasni. 442 milliamper, tehát ugye ennyit fogyaszt, tehát igazából ez számunkra teljesen rendben van. Tehát milyen szerencsénk ezzel, ez azt jelenti, hogy nem ér el az 500 milliamper, tehát egy 2,5 wattól nem dolgozott több a fogyasztása. Gyakorlatilag a gép olyan, hogy ha szűkösen, akár egy USB-ről, egy normál USB portról is képes lenne elműködni a gép, de egy ilyen 5 voltos dugasztápról, ugye, amiket ilyen különböző eszközökhez árulnak, ugye ez is erre rá van írva, ez 1000 milliamperes, tehát ez egy 1 amperes táp. Gyakorlatilag még ez se lesz, még fél teljesítményre se kihajtva, és az az igazság, hogy nincs értelme más tápegységet készíteni, mert tökéletesen működik róla, tehát elegendő egy ilyen dugasztáp. Ez arra az fog történni, hogy ez a DC dugó akár maradhatna is rajta, csak ugye a gépház az úgy van megcsinálva, hogy dinajzatra van, ezért most ez több mint valószínű, hogy úgy fogom megoldani, hogy egy ilyen dindugóra ezt vagy át fogom szerelni, vagy készítek hozzá egy adaptert. Ez a két variáció. Ilyet is csináltam már, hogy ugye dindugó, és akkor bele lehetett dugni egy ilyen DC, de elképzelhet, hogy rászerelek erre egy dindugót, nem sokból tart, és akkor gyakorlatilag ez lesz a tápegysége. Ez szerintem tökéletesen elegendő. Ez költséghatékonyságban, árban, mindenben, tehát ez nem egy drága mulatság, ugye, ha most egy tápegységet készítenék ehhez, valamilyen más kapcsolóüzemű tápot, akkor a dobozolás, vezetékelés, stb. Ugye jelentősen költségesebb lenne, mint egy ilyen 1500-2000 forintos dugasztáp, tehát ezt nálunk is, tehát 2000 forintól biztos, hogy nem kerül többe egy ilyen dugasztáp. Oké, ez megvan, úgyhogy nagyjából elmondtam mindent, ahol tartunk, úgyhogy ezeket kell majd nekem itt összeszerelni. A videójel az rendben van, azzal túl sok teendőnk nincs. Még egy dolog van, amit még ehhez keresnem kell, egy enemy gombot kell rá keresni. Ugye ezt ugye hardresetnek írja, de ez nem egészen hardreset, hanem ez a interruptot kiváltó reset gomb. Tehát ez igazából nem a tényleges reset áramkört hajtja meg, hanem a processzornak az enemy lábán keresztül hajtja végre a resetet. Úgyhogy ide kell még valamit kitalálnom, ami úgy illeszkedik a házhoz, majd ide keresek valamit, és akkor tulajdonképpen, ha működik a betöltés, akkor szerelhetem össze a gépházba, és akkor még egy alsó részt csinálunk a gépnek, és akkor valószínűleg kész is leszek. Jó, úgyhogy most annyit fogok tenni, szerintem a dugasztápot megcsinálom a DIN csatlakozót rá, illetve tesze forrasztok egy szintén egy DIN csatlakozót itt a Magnó bemenetre, ilyen lengőbe, hogy ki tudjuk próbálni magán a magnetofonnal ugye a kimentés-betöltés dolgait, hogy ez rendben működik-e. Nos és akkor itt vagyok a kazettás bekötésnek a tesztelésén. Ugye itt van egy Magnó. Most annyiból már túl vagyok a dolgon, hogy ugye megállapítottam, hogy melyik kábel a load, melyik a safe. Méréssel kimértem, hogy valóban működik. Kimentettem a szalagra programot, írtam egy pár soros programot, ezt kimentettem szalagra többször is, és nem tudtam visszatölteni természetesen, tehát ugye ez a hiba megint előjött. Ez nagyon sok gépnél előfordul, hogy még kimenteni csak-csak ki tudom a szalagra, visszatöltéssel baj van. Ugye ilyenkor előkerül az oszcilloszkóp, ugye itt is van a kis kéziszkópom, jelalakot mérni, és hát ugye az történt, hogy egyáltalán nem tudtam jelalakot mérni, tehát magáig a nyákig eljött a jel, ugye nagyon-nagyon egyszerű a betöltő fokozata,
egy vagy két darab szűrő kondi, vagy két ellenállás, meg egy BC107-es tranzisztor, és gyakorlatilag egy LS251-nek az egyik lábát kapcsolgatja, ugye testre, húzza le testre. Ugye ennyi az egész áramkör, és gyakorlatilag ahogy jön a jel alak, ugye a négyszögjel a szallagról, illetve a színuszos jel jön egy ilyen, nem is színuszos, egy ilyen tüskés jel jön róla, azt egy picit megformázza ott a kondival, és gyakorlatilag lesz belőle egy ilyen négyszögjelszerűség. Nos, próbáltam, hogy mondjam, hangerő vagy valami nem működött, ugye újra elkezdtem forrazgatni, és a szokásos, amit már ennél a gépnél tapasztaltunk, szintén fólia szakadás és forrasztási hiba, volt az egyik kondenzátor lába, megforrasztottam, utána mértem a jelet, utána már megjelent a jel, és akkor nézzük meg, hogy működik a betöltés. Nagyon érdekes, mert ugye nem a load parancsa betöltés, hanem egy old parancs, nem tudom miért, old az a parancsnak a neve, beírjuk, hogy old, és akkor gyakorlatilag nyomunk egy entert, elfeketedik a képernyő, lenyomok egy play gombot a magnón, elvileg nem túl hosszú maga a program, és ki is jött, hogy ready, listázzuk ki, és érdekes, mert ugye nyomkodni kell az entert neki, úgy listázza, de működik, ugye el is tudom indítani, egy ilyen számlálás százig, meg írkálják a szöveget, tehát ugye működik maga a program, és ugye ezzel gyakorlatilag azt látjuk, hogy ugye a mentés is működik, meg ugye nyilván a visszatöltés is működik, egyébként annyira nem is volt veszélyes ez a dolog. Szóval gyakorlatilag most már a számítógép kezd teljesen úgy kinézni, hogy működőképes kezd lenni. Most már egyedül kettő dolog hiányzik, illetve egy dolog hiányzik elvileg, ez ugye az NMI nyomógombat ugye resetnek használnánk. Ugye itt a hátsó panelon, ugye itt van a resetnek a helye. Most ugye az a baj, néztem, hogy milyen nyomógombot tudnék ide berakni. Ez ugye az a baj, hogy belülről hát nem nagyon tudom rögzíteni, ha bár itt van egy ilyen kis beragasztott farész, ezen gondolkoztam, hogy esetleg ide nem tudnám valahogy rögzíteni valamilyen nyomógombot, és akkor valami úton módon akár egy pici nyomógombot csinálni mondjuk egy 3D nyomtatással, vagy valami, még az lehet, hogy így lesz, nem tudom. Ugye ez a megoldás, illetve hát van egy másik nagy luk rajta, ugye ez a TV csatlakozó, amit ételenkedik, hát ugye a modulátor nincs a gépben, meg valószínűleg nem is lesz, mert igazából nincsen modulátorra szükség. Na most a következő, ami ezzel kapcsolatban ötletként felmerült. Ugye nincs a számítógépnek hálózati kapcsolója. Ugye a tápegységre sem tettem, hiszen egy dugasz táppal készítettem el a tápot, azon nincsen kapcsoló. Így a gépet gyakorlatilag ugye csak a hálózatba történő kibehúzással lehet ugye áramtalanítani, meg bekapcsolni. Ezzel ugye nem is volna semmi gond, hiszen gondoljunk például egy Enterprise-ra, egy ZX Spectrum-ra, ezeken sincs ZX81-re, ezeken sincs semmiféle tápkapcsoló, tehát sok ilyen gép létezik, amin egyszerűen nincs is tápkapcsoló. Tehát ugye ezzel tulajdonképpen nagy gond nem lenne. Most én megmondom őszintén, azon gondolkoztam, hogy valami kapcsolót lehet, hogy megpróbálok ide nézni, hát ha találok ide, és akkor itt a TV bemenet helyére beraknék egy kapcsolót, amivel mondjuk kivel lehetne kapcsolni a gépet. Ezt majd még meglátom. Megnézem, hogy találok-e ilyen valamilyen kapcsolót erre az egészre. És egyébként körülbelül ennyi lesz. Hogyha ez megvan, akkor tudom szerelni össze a gépet. Meg kell néznem, hogy milyen ilyen nyomógombom van. Mert az igazság, hogy nem akarok, hogy nagyon kiálljon belőle. Tehát ugye lenne ilyen becsavarozható nyomógomb, de ez nagyon kiállna hátrafelé. Azt meg úgy nem szeretném, ha bár tudom, a panel is kiáll belőle, de mégis valami picit ilyen sikkesebbre, vagy valami egy szebb kinézetű gombra gondoltam én ide. Na meglátjuk, hogy mit tudok én ide összehozni. Jó? És akkor szerintem ezzel fogunk jönni, hogy mit találtam ide kiáltra. Na és akkor rakom össze ezt a Galaxia gépet. Ugye ezt nem kameráztam nektek itt, ezt a hátsó csatlakozó bekötéseket, de hát ugye nincs is ezen túl sok minden kamerázni való. Ugye bekötöttem a DIN ajzatokat, ugye itt volt is olyan vezeték, ami már rajta volt, például ezt nem cseréltem, de mondjuk ezeket például meghosszabbítottam. Illetve annyira elkövettem, hogy ettenél van egy 3 amperes záró irányba berakott dióda. Ugye ez azért van, hogy igazság szerint így, hogy a polaritás védelme van, tehát hogy ez egy 3 amperes dióda, tehát 3 amperig polaritás védett, tehát mondjuk a dugasztápot megülteti, vagy valami ilyesmi, hogyha mondjuk fordított polaritást adunk neki.
Aztán ugye kapott ide egy távkapcsolót, ezt majd hátulról meg fogjátok nézni, ugye ez a TV kimenet volt itt valamikor, ugye ott van a modulátornak ugye a helye, és megbeszéltem a tulajjal, kapott ide egy hálózati kapcsolót, ugye ott van az NMI nyomogom, az egy kicsit föl lett bővítve, mert egy picit nagyobb a nyomogom, és körülbelül ennyi. Illetve annyit csináltam még, hogy ugye a ledet megemeltem, mert ugye nagyon lent volt tőbe, hogy ugye itt ebbe ez a fulatig érjen már fel, és jobban nézzen ki. Úgyhogy tulajdonképpen most ez csak ennyi. Azt most nem is videózom, ráfordítom ezt, becsavarozom a panelt. Ugye közben halljátok az zúgást, ugye ez nem más, mint ide az alja készül, ugye 3D nyomtatással. Ugye, és gyakorlatilag kész lesz, hogy a kábelt kell majd megcsinálni. Ugye, mivel mindegyik 5 pólusú dinajzat, ezért a következőképpen úgy vannak bekötve, hogy ne lehessen, hogy hiába cseréled össze, ne okozzon problémát. Tehát ugye úgy van a tárcsatlakozó bekötve, hogyha véletlenül mondjuk a videóhajzatba dugod bele, semmi hiba nem fog történni, mert arra a lábra nincs bekötve semmi azon az ajzaton. Ugyanígy van a tép csatlakozónál is. Nyilván a másik kettőt, a videót vagy valamelyiket, hogyha úgy dugod be, akkor semmi gond. Tehát ennyi védelmet azért próbáltam elkövetni, hogy úgy legyenek a lábköztások, de egyébként a gyárinál is valami hasonló megoldás volt. Jó, maga a gépről már túl sok mindent nem csinálok, ugye ilyen felvételt felcímkéztem ugye a romokat benne, elvileg mindennek rendbe kell, hogy legyen. Itt egyedül képnyomógon fog hiányozni, ezt a tulajdonos azt mondta, hogy majd pótolja. Jó, összerakom a gépet. Jaj, annyi még itt esetleg, ha látjátok, itt van egy kondi, ide van ragasztva, ugye ez egy szűrő kondi, ugye a leválasztó kondi, ugye a videó kimenetnek, ugye ennyi történt még benne. No, ennyi. Úgyhogy most semmi más nem csinálok, mint ezt összerakom, és akkor tesztelni fogjuk a gépet, és akkor megnézem, még megcsinálom ezt az egy-két kábelt, és akkor megnézzük, hogy minden jól működik-e. Nos, és itt a galaxiás videónak a végére azért még egy pici kis adalékot berakok. Ugye próbáltam betölteni programokat a galaxiába, ugye vannak az interneten fellelhető ilyen fájlok, úgynevezett GTP formátumban. Találtam is hozzá egyébként olyan programot, amivel helyre lehet állítani belőle a WAV-ot. Most a helyzet a következő, megpróbáltam betölteni, de gyakorlatilag egyáltalán nem sikerült betöltenem fájlokat. Magával a gép az biztos, hogy rendben van, hiszen Magnóra kimentettem programot, kimentette szallagra, azt a programot vissza be tudta tölteni. Megpróbáltam azt a módszert, hogy ugye hangkártyáról egyszerűen nem, semmit nem reagál. Nagyon érdekes, mert utána jött az ötlet, hogy kimentem hangkártyáról szallagra, és akkor úgy megpróbálom visszajátszani. Na, úgy már volt némi siker, de nem sikerült tökéletesen betölteni a programokat, ilyen rész eredmények születtek. De ezt én itt elengedtem, nem kísérleteztem vele tovább, majd a későbbiekben lehet, hogy fogok még, de igazából nem, a gép igazság szerint működik. De ami miatt gondoltam, hogy még egy pici adalékot teszek hozzá, mert ugye befejeztem a gépet teljesen, ugye amikor még ezek a próbálkozások voltak, nem volt a gép teljesen összerakva. És akkor mutatom nektek, hogy milyen lett a hátulja. Ugye ilyen lett a hátulja, ugye ide kapta az NMI gombot, ugye ez a melegreszett gomb, és ugye itt volt a TV kimenet, ez pontosan egy nagyon kicsit kellett tűrőszelővel igazítani rajta, egy hálózati kapcsolót kapott a gép, mert nem volt rajta hálózati kapcsoló. Ugye így egész jó lett, aztán nem volt a gépnek alja, hát mutatom nektek, kapott egy ilyen alsó részt, tehát az új lenyomatokat látszik benne, hát ugye mint a zongor alak olyan az alja tulajdonképpen. Hát nyilván vannak benne nyomtatási hibák, de azt gondolom, hogy egész jó lett, ugye ez egy nyomtatott 3D alj, egész jó sikerült így, tehát tényleg zárt, tettem rá 4 pici gumitalpat is, hogy jobb legyen, illetve hát hiányzott belőle 2 billentyű, mutatom nektek, kapott ide alulra 2 darab 3D nyomtatott billentyűt, ami, megmondom őszintén, hogy nyilván észre lehet venni, hogy nem olyan, mint az eredeti, de hirtelen, ha ránézel, annyira nem is tűnik föl. Feliratokat is pótoltam rajta, tettem rá a nyomógombokra feliratot, és tulajdonképpen így lett kész ez a galaxia. Hát szerintem nagyon szép kis számítógép lett belőle. És tulajdonképpen így most már mehet vissza a tulajdonosnak, a kábelekkel, meg mindennel együtt. Nos, ennyit szerettem volna még itt a videó végére ezzel a galaxiával kapcsolatban, és akkor el is köszönök tőletek ebből a videóból. Sziasztok!